6'7", I just bit Ray on the highway. Már bepofáld. Na. És jössz botra, vagy nem, te faszopó? Kicsoda? Devi. De hogy fog veled botra menni, hülye gyerek? Max, hogyha én szupportolok. Most clip farmolsz? Nem, de nem, nincs kedvem botozni, nem tudok ADC-t. Nincs kedvem volt, hogy nem tudok ADC-t. Semmelyikkel nem tudsz játszani, nem tudsz mindegy fasz. És azt hiszed, hogy vicces vagy? Wow. Nem hiszem, tudom. Azt hiszed, hogy most nagy ember vagy? Meg kiütöttél egy-két embert, ha? Bazd meg, én nem topra Ja. akarok menni, geci. Nem. Most elég volt. Most Betopoz. hozok egy even jungle-t. Jó, én berediztem. Úristen, még készleltek. Mit készleltél? Mi van? Ez kész őrület. Valaki vágja el az erejét. Szejuani fázisroham, boszorkányság, fázisroham, zivatar, palást, fürgeség, vízeljárás, precizitás, legenda, fürgeség, diadal. Aha. Crazy work. Jó, addig nyomok egy gémet gyorsan. De Ötöt pattanás. Gyere Hoppá. gyere egyvédjezzünk. Fogd már be pofád, ki játszana ellened te? tudod már meg a Cseréld. telódon a Discordot, Ricsi. Apádnak a fizetését rákötötte. Nem is költöttem még a játékba egyszer. Nem is kötöttem még a játékait. Hallod, 5 perccel ezelőtt töltötted és már elköltöttél 2000 forintot. Farmolják egy Te honnan tudod, ha? Farmolják egy csalúrát. Hát neki meg Wow. Lész hülye gyerek, hát most. Szerinted én neked genkelnék? Nekem csináld, Ricsi. Executed. A hülye. Kivégezve! Tényleg nem bírtál beleütni? De szar magyarul ez a játék, geci. Nem vettem észre, hogy hogy Hisz, hogy nem vetted észre. vettem észre, hogy haldok. Geci, hogy a faszomba tud így magyarul játszani a Dani? Nem is értem. Ezt valahogy át kell állítson. Mundo aktákat rendezi. Te is magyarul játszol? Persze. Jó. Nem tudom, hogyan kell angolul. Mindkettőtök szellemileg fogyatékossága van. És mi van akkor, hogy Én japánul elmaradott játszom. vagyok? Na akkor mi van? Na, most haltam meg. Jövök kicsi, ne hallj meg. De hogy halok meg, hülye vagy? Hát megölöm az embert. Jön a motto is. Crazy Flash! Kurva Elflashet az idióta. Máté! Visszajött Levi! Máté! Visszajött Levi! Jövök. Máté, tudod mennyit dimizselek egy autoatakkal? Nem mondd ki. Ott van tehát! Ez kéri a pofot egyébként? Vagy? Te kéred a Ezt pofot. is elvitte, ő vitte. Te zsivány. Mennyi esély van arra, hogy kilép a jungle-ösük? Remélem sok. Miért utánzol? Faszra kis gyerek. Miért van ennyire egyszerre? Ajjaj! Jövök. Itt vagyok. Baj kicsi. van. Gyere! Annyira nagy az aurád. Touch me. Aha. Turn myself into a poster boy. Crazy. Azért a toronyom. Azt is lekongatom. Hol a pentám, bro? Itt a pentám, ott a pentám. Tudom, hogy nagyon be akar dobni. Nem! Második összecsapás. De amúgy tényleg, hogyha csak magadba gúnolsz, tehát nem P3 meg semmi, akkor közben magadra gúnolsz. Ki tenne olyat amúgy? Ez az első kérdésem. Hát de hát a pornó az egészségtelen, azt nem szabad. És aztán bazd meg, attól még jó. True. Na ez most megy YouTube-ra. A faszopó függőgeci. Ez is tényleg megy YouTube-ra. Ezt megmutatjuk Ezt küldöm anyádnak. anyádnak. Jövök, Máté, amúgy pusolj rá. Push. Menj rá. Ouch. Geci. Jó, first bloodot megkaptuk mi? Az jó dolog? W. Igen. Ma többet Ez nagyon kapsz. jó dolog. Kéne egy kis segítség Dehogy is. a dzsungelbe. Aha, azt elbasztam kicsit.
Oh, nice! Oh! Nice! Crazy work! Úgy megbasznak itt fönn, ám. Engem is középen. Nem kéne segíteni. Skill is únak tűnik kicsit. Amúgy ez tényleg az. Közben Bejön nyomok egy értem torony alá. gémet. Bejött értem torony alá. Na, Goblin hat vagy Goblin Cage? Gank, szerintem. De most itt vagyok és hazamentél, ezért most megöletem magam. Hallott 2 HP volt kb. Te kutya, nehogy kajak meg üres magad. Tudod mit Nem, de csinálj? clearelem a Kúzz rá, vévedet. Kúzz rá még egyszer, de gyorsan dupla vízre az egyik minyonra. Úgyhogy hopp! Elhitte, hopp, Azt hopp, crazy volt. work. Viszik a kurva junk vizét, dragont, bazd meg. Hova fasz? Bazd meg, leváltottál rólam? Leváltottál? Pont nem néztél, geci. Már mit csináltál? Faszomat, ezért nyomtam el a flash-em, a semmiért. 4-0-ba izé, az Alice. Ricsi, mutasd már Megint nem valamit. engem néztél? De most végig téged néztek. Biztos? Azt nem láttam. Azt nem láttam. Láttad, annyira gyors volt, hogy még te se láttad. Azért villanás a neve. Még az első potimat se használtam el. Én sem, mert nem veszek. Tehát azért nem használtad, mert azt se tudtad, hogy van amúgy. Nem is tudta, hogy létezik olyan, hogy potion. És most veszek potion-t. Először életemben. Sarkány! Ez nagyon tough volt, úristen. Aha. Aha. Crazy work. Azt látod? Aha. Crazy. Rájuk megyek, de Csú, nagyon pushol a vártéget. push, push, push. Hallottad, hogy nyomogattam a nyomogatót? Aha, meghaltam. Csináljátok, geci! Dive-oljunk már be, Máté, dive-oljunk, dive. Oké. Jövök, Máté, gyerünk. Mennyien vannak? Nagyon sok, Máté, nem vagy jó, szerintem. Nem vagyok jól. De jól vagyok. No, Szerintem nem vagy, szerintem nem Úgy? vagy. Máté. mozgatja. Legyen az. Akkor elnyomom az Aha. ultit. Legyen, akkor te most esküszöm bejövök. Nem érek oda, bazd meg. Aha, abból kirúgtam az ember. Au, ez nagyon fáj. Ez, de kerítést le kell bantani. Állj már meg, bazd meg, hát... Szerinted érdekel, hogy gyors vagy, geci. Ja, megnyertem közben, geci. Máté nem vagy jól. Azt táp. Azt táp, mehet az end. hogy gyors. Üsd a Máté, minyonokat, most te nem faszfog. utolj, most nem utolj rá greedies-re. Üsd a minyonokat, te kutya. Azért ennyire tough ne legyen. Crazy. Ah, Nem bírok rá zélni, bazd meg. mi? Hallod, kétszekre mentem bele abba a szarba és meghaltam. Ja, itt már azért toronyban Push. Hallod, 50 szek alatt, geci, én is. 50 szek alatt gónolok Jó, egyet. nyomok most egy gémet. Jó, végeztem. Oké, én hazamegyek. Faszom, még maradt 40 másodperc. Végeztem! Már... Aha, Majd azt rájuk mondja. megyek. Leszarom. Aha, nem kellett volna. Nagyon nem kellett volna már. Morál jó van, ezért most megyek ki Clash Royale gémet. Hát, ezt nem hiszem el. Jó, Istenem, bazd meg. Ezt a Mátét róvoltál. Mi az, hogy Tényleg én őt róvoltál? Most nem úgy Jó lehet egy kicsit. milyen lehet egy kicsit, az között nem volt a game. Unalmas volt, bazd meg. Sajnos mi vesztettünk, de te ne legyél egy vesztes, és iratkozz fel a csatornánkra. Köszi, hogy végignézted.